Egyébként az elején lehetne így volt. Bevágni kicsit a készülődő aki, hát vagy csak képet. Hát most úgyis megy. Meglátjuk, elkezdjük, jó? Szervusztok, a Montserrat Jezsuita blog külön kiadását látjátok. Múlt héten véget ért az első sorozatunk, és arra gondoltunk, hogy Nagy Bálintot, Pásztor Pétert és Janka Gyurit összeültetjük, hogy kicsit avassanak be minket a kulisszák mögé, hogyan is zajlott ennek a 12 epizódnak a fölvétele. Együtt dolgoztunk az elmúlt hetekben, és biztos emlékeztek rá, milyen sok vitát okozott, hogy kellően rövid terjedelemben tálaljuk ezeket az epizódokat. Úgyhogy bemelegítésként engedjetek meg egy terjedelem gyakorlatot, hogyha egyetlen szóban kellene összefoglalni, hogy mit adott nektek ez a 12 hét, mi maradt meg bennetek, mi fémjelezte ezt a sorozatot, akkor mi lenne az a szó? Szabad a gazda. Én? Hát végül is. Nekem az együtt. Köszönöm, együtt. Gyuri Péter. Nekem a mélység. Bennem a hála. A hála dolgozik most. Együtt, mélység, hála. Azt még megengedem, hogy egy rövid mondatban indokoljátok, vagy magyarázzátok, hogy mit is jelent ez a szó, miért pont ez a szó. Együtt. Együtt a beszélgetésekben azt értem meg, mindig több születik, mint egyedül. Köszönöm. Én a mélységet azért éreztem nagyon erőteljesnek, mert bár volt olyan, aki nehezen indult el a beszélgetésben, akár interjúalany, igen, leginkább interjúalany, és utána mindig a beszélgetésben elérte azt a mélységet, ami egyébként elképesztő, nem is számítottunk rá. Oké, köszönjük. Gyuri? Hát bennem pedig azért a hála, mert bár nagyon sok munka volt, meg nagyon sok időt töltöttünk ezzel, azért a visszajelzések alapján itt jelenleg azon bennem, hogy hálás vagyok azokért az emberekért, akik ezt így nézték, meg akik így visszajeleztek nekünk és bátorítottak minket. A munka részére hamarosan mindjárt ki fogunk térni. Bálint, először hadd kérdezzelek téged. Akik ismernek közelről, tudják, hogy nem keresed a média nyilvánosságot, főleg nem a személyedet állítod előtérbe. Hogyan vállaltad, miért vállaltad mégis, hogy arca legyél ennek a sorozatnak? Hát benne vagytok ti, benne van a bátorítás, meg a picit nyomás, hogy erre szükség van. Tehát részben ez, hogy engedtem nektek, meg bízom bennetek. Másrészt pedig azt érzékelem, nagyon gyakran azt élem meg, hogy egy ilyen kincses bányán ülünk. Ott a Sodrás utcai rendházunk, vagy akár itt a Fáber közösség, vagy ott rendtársak, akik ilyen asztali beszélgetéskor vannak a legjobb ilyen spontán találkozásaink, meg témáink. És annyira szerettem volna azt, hogy ebbe be lehessen látni ez a hivatásgondozásnak, ennél jobbat nem tudok elképzelni. Fiúk, mit mondtok, Bálintot megtartjuk? Milyen képernyős arcod? Hogyan szeretnéd? Hogyan teljesített az elmúlt hetekben? Voltak problémák, de ez... Na, akarsz beszélni róla? A smink. Nem, megtartjuk. Péter, ha már magadhoz ragadtad a szót, te úgy szoktál bemutatkozni, hogy én vagyok az az ember, aki a kamerák mögött áll, és viszont a kamerák előtt ülsz. Mesélsz egy kicsit arról, hogy milyen technikai feltételei voltak egy-egy epizód elkészítésének. Legyen ez egy stúdió felvétel, vagy pedig éppen szabadtéri felvétel? Nagyon más a kettő egyébként. Ugye alapvetően, ami terepen történtek, azok ilyen 5 percek voltak. Legalábbis abban próbáltunk bemaradni a vágott anyag. Ott ugye először is el kellett tervezni, hogy hova megyünk, mit fogunk felvenni és kivel. Ez is egyébként idő volt, míg ezt megcsináltuk. Kamerákat vittünk, hangot vittünk, magunkat vittünk, meg a felszereléseket. És ott meg kellett találni a helyszínt, meg kellett találni a hangulatot, és le kellett ültetni az embert, és felkészíteni és beszéltetni mégis, tehát hogy kijöjjön belőle azt, ami igazán benne van. A stúdió és ugye oda kellett, meg vissza kellett utazni, a stúdió felvételeket, meg hát a stúdiót be kellett állítani. Itt 3 kamerával dolgoztunk, podcastokkal, nagy lámpákkal. Ezek a podcast mikrofonok, egyébként van ugye Pater Noster podcastunk is, azt is nagyon örülünk, hogyha hallgatjátok, szerintünk az is sokat ad, hanem kis mikrofonokkal dolgoztunk, ugye, és utána meg kellett vágni, amit... Gyuri, együtt csináltátok a felvételek jó részét. Így van. Kihagyott-e Péterről valami fontos epizódot? Hát szerintem a csészékről mindenféleképpen muszáj említést tennünk. Ezt... Ne legyen túl szélén. Igen, ne legyen túl szélén, jól álljon a fülem. Ne felé álljon a fülem, mert azt senki nem tudja megfogni.
Gyuri, ha már nálad van a szó, nem tudom, elárulhatom el, hogy frissen végzett egyetemista vagy, német szakon, illetve énekszakon végeztél, amúgy grafikusként dolgozol, videóvágóként, fényképező emberként, és ugye frissen avatott riporterként ugye, debütáltál ebben a sorozatban. Elég hamar megtaláltad a helyedet, kaptál-e már esetleg ajánlatok a televíziótársaságoktól, vagy nem gondolkod pályamódosításon? Hát egyelőre nem, bár ugye ez már a pályamódosítások, nem tudom, hanyadik pályamódosítása, hogy én itt ülök. Hát azt azért eddig nem látták a nézők, hogy egy felkonferálást hanyadik nekifutásra sikerül abszolválnom sikeresen. Nem első. Úgyhogy azt hiszem, hogy itt ezt nagyon szívesen csinálom, meg jó, izgalmas volt kipróbálni magam, de lehet, hogy megmaradok inkább a grafikus zenés vonalnál egyelőre. Egyébként hozzátenném, hogy ugyan nem elsőre az elején, de a végén borzasztóan gördülékenyen is teljesen belejöttél szerintem. Ja, szerintem sem út volt egyébként. Igen. Nyilván, ja. Meg szabadabban beszélgettünk, ez is nagyon jó. Volt-e nagy kihívás? Mi volt a legnagyobb nehézség, kihívás, vagy legemlékezetesebb pillanat a felvételek során nektek? Hát nekem egyébként azt hiszem a hétről hétre megvágni a videókat, az elég embert próbáló volt. De eszembe jut egy vicces történet. Egyszer ugye itt a nagy kihívás jelent mindig, hogy legyen elegendő tárhelyünk, SD kártyánk a friss felvételek előtt, stb. És hát pont egy ilyen felvétel előtt másoltam át a számítógépemre az SD kártyáról a fájlokat, és hát utána ugye formatáltuk, hogy elkezdődhessen az új felvétel, és mikor lement az új anyag, visszamentem a számítógépemhez, és nem találtam azokat a videó nyersanyagokat, amiket előtte letöröltem a kártyáról, és akkor így leizzadtam, mert nem minden bajom volt, nem mondom, ennyi volt az egész. Kaptam az üzeneteket, hogy Peti, nem Peti, hiszem, baj van. Óriási baj van. Kári atya följött Miskolcról, 95 éves, nincs meg most. Vonattal hogy jött föl egyébként, egyedül. Hogy fogjuk fölvenni, hogy fogjuk pótolni? Na és akkor az volt, hogy kiderült, csak ezért jött föl. Csak ezért jött föl. Megnyitottam a számítógépet, és kiderült, hogy csak egy kicsit kiebb kellett volna húzni az egérrel az ablakot, és ott volt az a két mappa, úgyhogy az hát, ha nem is kihívás, de egy nagyon ijegység volt. Bálint Péter, nektek valami emlékezetes pillanat? Mint a nyílt estéinken is, meg amúgy is, én nagyon élvezek így, nagyon jó beszélgetni rendtársakkal is, meg Gyuri veled is, hogy maga a beszélgetés, nekem meg ez a mélység maradt most meg, hogyha emlékezetes valami, akkor itt vannak az arcok, amikor kár, hogyha beszél önmagáról, vagy ahogy megküzdött a hivatásáért, vagy ahogyan Belló beszélt a lelki gyakorlatáról, ahogy rátalál az Isten jelenlétére, és nem a zaj számít. Na, valahogy ezeknek a találkozások maradtak meg most, ami nagyon emlékezetes. És volt pár nehéz téma, vagy nehéz kérdés, amivel azt érzem, hogy még dolgom is van, vagy hogy próbáltunk választani rá, de hogy ott van valami, ami nem nincs kipipálva, vagy nincs az, hogy na, ennyi volt, és akkor megválaszoltuk, hanem csak közelítünk valami titokhoz. A kérdésekre mindjárt külön rátérünk. Péter, a kamera mögött állva, te? A kamera mögött állva egyébként az pont az egy elég emlékezetes dolog volt, hogy annyira bele tudtam feledkezni, meg annyira magaménynek éreztem a beszélgetéseket, hogy volt egyszer, hogy észrevettem, hogy leállt a kamera már, mert ugye fél óránként leáll, és nem tudtam, hogy mikor, és akkor kicsit megijedtem, de hál' Istennek így nem veszett el semmi. De hát ez egy elég ijesztő volt, de az, hogy annyira be tudott vonzani, meg annyira az én témáimról is, vagy az én problémáimról is volt szó, például Bellónak pont ez a lelki gyakorlatos, hogy mert most zaj van, de ha nem lenne zaj, akkor ugye hogy tudnék imádkozni? És ezt teljesen átértem, hogy mindig van kifogás. Ugye az egyik alkalommal mindig egy közösség tett fel kérdést, amit a Gyuri közvetített Bálinnak, hogy emlékeztek-e egy olyan emlékezetes, fontos vagy olyan kérdésre, ami mondjuk számotokra is meglepő volt, megdolgoztatott mondjuk a maga válasz? Igaz, hogy erre utaltam az előbb, hogy ez maradt meg, volt egy kérdés a szenvedés témájával kapcsolatban, hogy mi van akkor, hogyha ha a szenvedésnek az oka az nem valaki más, vagy nem tudom, egy természeti dolog, vagy volt egy kérdés, amikor valaki elveszti a gyermekét, egy kismama, és akkor ennek a fájdalmával, akkor az Isten hol van, vagy hogyan viszonyuljunk az imádságban hozzá. És ez nehéz. Azt érzékeltem, hogy csak picit is beleérezni abba, hogy hát is ismerek, rendszeresen beszélgetek emberekkel, ismerek ilyen történeteket, de ott érzem azt, hogy fú, hát ezt nem lehet csak úgy megválaszolni, ezt nem lehet egy ilyen, nem lehet csak úgy kipipálni, hogy én megmondom kívülről ezekre a szenvedésekre a választ, de hogy közel kerülni ahhoz, hogy az Isten érzékel, velünk szenved, hogy oda találni ehhez a térhez,
Na ez próbáltam akkor, de érzem, hogy itt van valami még, ami emberi és ami... Ugye az volt a nagyon jó, hogy ezek nem, vagy hát azt hiszem azért is lehettek ilyen mély kérdéseink, mert nem név szerint kérdezte az ember, hanem úgymond arctalanul kérdezhetett nagyon keményet is. És például az, hogy egyébként egyrészt ez a gyerek elveszése, meg az, hogy haragudhatok-e Istenre. Hát egy ilyet alapvetően nem tesz fel az ember kérdésnek, de nyilván esetleg dolgozhat az emberben, vagy benne lehet, és ez egy, na, talán ez lett a... Gyuri, neked? Nekem is egyből ez ugrott be, amit Bálint mondott, ugye az édesanyja elveszíti a gyermekét. Itt most beszélünk a kulisszatitkokról, technikai háttérről, és eszembe jut, hogy Péter, ki van most a kamera mögött, ha te most itt ülsz? Nem derül ki. Jó, akkor maradjon ez a mi kis édes titkunk, hogy a Feke Gyuri egyébként ott van a kamerák mögött, úgyhogy bármi probléma lenne. De ez titok. Bálint, a rendtársaiddal való beszélgetéseket egy visszatérő kérdéssel kezdted, hogyha itt ülne veled szembe, mondtad nekik, egykor jön magad, és be akarna lépni a rendbe, mit kérdezni, mit mondanál neki. Na most ezt nem kérdezem meg tőled, ez egy külön Bálintról szóló hivatás adásnak a témája lehetne, lehet, hogy egyszer majd lesz is, de azt viszont kérdezném, hogy a mostani adások, ugye Montserrat vlogról van szó, jó eséllyel elvezethetnek fiatalokat arra, hogy jelentkezzenek a hivatást tisztázó Montserrat évre. Ha az elmúlt években ilyen fiatal emberek kerültek hozzád, miket kérdeztél tőlük? Hogyan győződtél meg, hogy alkalmasak-e erre az egyesztendőre? Négy dolgot kérdeznék meg alapvetően, ha az alkalmasságot keresünk egy hivatást tisztázó évre. Az egyik az, hogy katolikus-e az illető? Jár-e templomba? Szentségi életet éle? A másik kérdés az lenne, hogy van-e képesség befejezni a tanulmányait, lezárni dolgokat az életében? A harmadik, hogy szolgál-e másokat már, hogy kapcsolódik-e másokhoz, vagy pedig vágy szintjén szeretne másokat szolgálni, vagy van-e konkrét közössége, ahol másokat szolgál, és negyedik egy alapvető pszichés alkalmasság, fizikai és pszichés alkalmasság terhelhetőség téma. Ezek azok, ami, ha ezek közül valami hiányzik, akkor is majd lehet jönni, de ez, akkor az első lépés azon elindulni. Járj rendszeresen szentmisére, fejezd be a tanulmányait, kapcsolódj egy közösséghez, vagy keresünk segítséget, ami segítség az életedben. És ha ezek megvannak, utána van itt a tere egy hivatást tisztázó évnek, mert ebből születhet majd bármi, házasság, papság, de vannak emberi alapfeltételeink, témákkal megéri még a hivatást tisztázó év előtt dolgozni. Fiúk, ti magatok nem gondoltatok egyébként, hogy csatlakoztok egy ilyen hivatást tisztázó évhez? Hogyhogy nem! Egyébként ebben nem volt, hogy felmerült, de aztán azért közben nekem a... Hát megházasodtam a blog készítése közben, úgyhogy a hivatás tisztázás... Ez is hivatás tisztázás. Abszolút, mindig... de a hivatás tisztázás végül is bant segített. Nem, hát én korábban nekem, én ugye görögkatolikus pap családból származom, nagyon sok felmenőm, meg édesapám, nagybátyáim, mindkét nagyapám pap, szóval bennem, ez bennem is mozgott régen. De aztán valahogy én ezt így nem éreztem magamban, és egyébként hálát adok az égnek, hogy olyan családom van, hogy ez soha nem volt kényszer vagy téma, hogy nekem annak kell mennem, és így igazából így máshogy próbálom így ezt a hétköznapokban valahogy így átvinni. Bálint, az egyik legutóbbi adás alatt a Facebookon érkezett egy komment, kérdés, hozzászólás, hogy miért hivatás tisztázásról beszélünk, miért nem hivatás keresésről. Az illető szerint utóbbi sokkal közkeletűbb, jobban érthetőbb lenne. Mi a magyarázatod? A magyarázatom az lenne, hogy ez egy hozzáállás téma, és ez egy nagyon finom különbségtétel, de a eddigi tapasztalatom az, hogy a hivatást azt nem megtalálni kell, hanem felismerni. Hogy a hivatás az nem valami külső cselekvés, amit jaj, csinálni kell, vagy nincs ez a kényszer dolog. Tehát a nagy téma szerintem az, hogy merek-e az lenni, aki vagyok? Elkezdek azzá válni, aki lényem legmélyén vagyok, és ilyen értelemben nem keresem, hanem felismerem. De finom ez, mert persze, hogy keresem, hogy ki vagyok, vagy ilyen értelemben csak a szavak játék, akkor bármelyiket használhatnánk. De azt hiszem azért használjuk a tisztázás dolgot, mert valami, ami már ott van benned, vagy ott van bennetek, erre való igen, ez az elásott kincs, ott van belül, és olyan jól lenne ezt így felismerni, elővenni, letisztogatni, és megvan. És ezért látom a hivatás, Montserrat évnél is ez van, meg ilyen hivatás témáknál, hogy nagyon sokszor rászorulunk, vagy ilyen kényszernek éljük meg ezt, és közben pedig az alapvető téma az egy nagyon nagy szabadság. Hogy pont egy ilyen Montserrat évnek kéne az a lehetőségnek lenni, hogy te király,
tök szívesen belépek, mert ott szabaddá válok valamire, és nem az, hogy neked már a hivatást hisz az év előtt, jaj, úr, mi van, hogyha pap leszek, úristen, vagy nem akarok, vagy mert, na, szóval, hanem ettől való szabadság, hogy ráléphetek arra az útra, aki valójában vagyok, vagy ezt remélem ettől. És a beszélgetésekben hát megszületik egyfajta ilyen nyugodtság, szabadsága ennek, amit felismerünk. Egyébként az, hogy ugye a Montserrat év nem novícius év. Uh-huh. Szerintem ez az, amit nekem nem volt feltétlenül, amikor először hallottam Montserrat évről, akkor itt teljesen tiszta, de hogy nem, ez nem az. Egyébként az én fejemben az van, hogy amikor te hivatást keresel, akkor még így nem látsz semmit, csak így vagy tapogatózol. De amikor te valamit tisztázni akarsz, akkor már látsz magad előtt dolgokat, amik között választani kell. Igen. Köszönöm. Utolsó kérdésem így hangzik, hogyha fejezd be a következő mondatot, kérlek, mind a hármatoktól. Szilárd, ha azt kérdeznéd tőlem, hogy lesz-e folytatás, azt válaszolnám, hogy hogyan fejeznétek be mondatot? Hogy legyen. Mi nyitottak vagyunk rá. Uh-huh. Mind múlik? Erre az első kérdése? Én azt válaszolnám, hogy remélem igen, de nagyon bíznék a visszajelzésekben, meg az Isten szeretnie, hogy itt mi is imádkozzunk vele, meg nézzük meg, hogy mi születik ebből. De remélem igen, remélem igen. És mi múlik? Hát szerintem rajtunk, a tímen, hogy ezt így bevállaljátok-e, bevállaljuk-e. Másrészt pedig, hogy ráérzünk arra, hogy mire van szükség így együtt. Én az együtt, még az együttet húznám vala, hogy együtt ez meg fog születni. Köszönöm a villám válaszokat. Hogyan búcsúzzunk most a nézőktől? Sziasztok! Nagy Bálint jezsuita vagyok. Ez pedig itt a jezsuita vlog Montserrat. Basszus! Mi? Ez pedig itt a Montserrat jezsuita vlog. Ezt kellett mondani. Mi lett volna akkor, hogyha a gazdag ifjú elmondja Jézusnak ezt? Akármit, nem tudjuk, mert nem ez történt, nincs leírva az evangéliumban. Nem derül ki. Hogyan látjuk ő előtte a saját küzdelmünket a szabadságért? Amen. Hát ez fantasztikus. Tökéletes. Perfetto, vágatlan meg. Csapjak? Az nekem olyan jól esik mindig. Látom. Hallok valami hangot, de már elmúlt. Nem kell a kifejezések körül forognunk most, de megpróbáljuk megérteni. Én tökre látok magamon. Nem fogok így kezdeni, tökre, szóval, hogy... Ja, ez a vlog, amit most elkezdünk és csinálni, ajánl minden három... Inkább el kell inni. Igen, igen. Ettől vlog. Ajánl... Hogy ennek a kimondása, ez fontos. Kedves támogatóink, ezúton is szeretnénk felkérni benneteket, hogy adományaitokkal járuljatok hozzá egy hangszigetelt, modern stúdió létrehozásához, hogy ne kelljen ilyen adásszüneteket tartanunk azért, mert a folyosón emberek mászkálnak. Happy! Ez szuper jó, Jézus! Ezer hála! Na, Bálint! Második kör! Még nincs vége? Akkor nem mozduljál már meg, mert benne vagyok a lendületben. Iratkozzatok föl erre a csatornára. Ugye Montserrat jezsuita blog, hát ez ott van. Hát ha tetszett a beszélgetés, édes drágám, akkor iratkozz fel a csatornára. Tökéletes. A jövő héten találkozunk egy újabb témával. Sziasztok. Ahogy ugye Bálint is mondta, nagyon számítunk a visszajelzéseitekre, akár építőjelgű kritikáitokra, meglátásaitokra, ezért a videó alatti leírásban fogtok találni egy Google formot, amit hogyha kitöltetek, azt nagyon megköszönjük, mert ebből mi is tudunk tovább tervezni, és meglátni, hogy hogyan menjünk tovább. Témákat is javasolhattok, és látni fogjátok itt a leírásban. Én azzal búcsúzom, hogy most nyáron biztos, hogy nem lesz Montserrat blog, viszont az eddigi adások fönn vannak változatlanul YouTube-on, úgyhogy nyugodtan vissza lehet nézni, használni lehet lelki gyakorlatokon, vagy
táborokban, hittantáborokban, Regnum tábor, bárhol, vagy akár csak magatoknak is, úgyhogy... Én azzal búcsúznék, hogy nagyon köszönöm, hogy velünk tartottatok, hogy támogattatok bennünket ebben az évadban, és nektek is, vagy ezzel búcsúznék, hogy így tőletek is, hogy mindenkit kifejezném így a teamnek, hogy nekem nagyon sokat jelent az, hogy együtt voltunk, meg együtt gondolkoztunk ezen. Valahogy az a jezsuita küldetésünk, hogy vannak jó munkatársaink, hogy a rendtársakkal együtt és a munkatársainkkal együtt szolgálunk és építjük az Isten országát, meg szolgálják ezt az egyházat, ezért így ez így kifejeződik ebben a vlogban is számomra, és ezt csak is szeretném így mindenki előtt kifejezni. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm mindjártoknak. Hát mi köszönjük. Köszönjük szépen. Mi csatornánk, mi borunk, Gyuri tervezte a címkét. Vagy ezt most felvettétek már, vagy ez megy? Na hát urak, akkor megy. Köszönjük szépen. Férfi munka volt, gratulálok hozzá. Meglátjuk a folytatást. Meglátjuk. Köszönjük nektek, köszönjük. Egészség. Sziasztok. Egészség. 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 Bocsánat. Egészség. Gyuri. Ígyunk is. Én beleesett, hogy eljönnék.